Kedden dönt a parlament Ungureanuról. A PSD nem vesz részt a kémfőnök kinevezéséről szóló szavazáson. Lejárt az első írásbeli, még mindig nem tudni pontosan, hol javítják ki az érettségi dolgozatokat. Megérzi Románia a görög válságot, romlik a lej, de a hazai bankok nincsenek veszélyben. Köszöntöm Önöket a híradóban! Románia lakosságának majdnem fele, 47%-a gondolja azt, hogy a korrupcióval vádolt Viktor Pontán miniszterelnöknek le kell mondania, írja az Evenimentul Zilei a Csiádó Románia emberjogvédő szervezet felmérésére hivatkozva. Ennél valamivel kevesebben, 42%-ban vélik, hogy hivatalban kell maradnia. A többiek nem tudtak válaszolni. Pontán menesztése mellett leginkább az erdélyiek és bánságiak vannak 61, illetve 54%-ban, illetve a bukarestiek 58%-ban. Moldvában csupán 31, Havasalföldön 35, Dobrudzsában 39% szeretné a távozását. A lap megjegyzi, Hargita és Kovászna megyékre nem terjed ki a felmérés. Megosztja a parlamentet Klaus Johannis államfő döntése, aki Mihály Răzván Ungureanut javasolta a külföldi hírszerző szolgálat a CIA élére. A PNL egyenesen új parlamenti többséget emleget. Éket verhet a kormánykoalícióba a kémfőnöki posztra történt jelölés, az ideiglenes miniszterelnököt adó kisebbi kormánypárt ugyanis jelezte, támogatja Mihály Răzván Ungureanu kinevezését. A többségi szociáldemokraták ugyanakkor ellenzik, hogy az elnök, illetve a Traian Băsescu volt államfő egyik legfőbb bizalmasának számító Ungureanu kerüljön a CIA élére. Szintén ellene van az új liberális párt, az ALD. Az ellenzéki PNL viszont igennel fog szavazni, politikusai pedig az UNEPR külön utasságára utalva már is új parlamenti többséget emlegetnek. Az RMDS támogatni fogja a jelölt kinevezését. Nekünk, mint RMDS-nek egy pozitív, közös múltunk van, mert mondhatjuk ezt, hiszen közös kormányba szenvedtünk és próbáltunk megoldani dolgokat, ami papíron sikerült is. Én csak mindenkit figyelmeztetek, hogy az egyetlen olyan kormányszintű valós döntés, amit sajnos nem lehetett kivitelezni, a Marosvásárhelyi Orvosi Egyetemnek az ügyében azt az Ungureanu kormányzat alatt született. Mihály Răzván Ungureanu kinevezéséről holnap dönt a képviselőház és a szenátus közös plénuma. A politikus néhány évvel korábban már töltötte be ezt a tisztséget, később annak a kormánynak volt a miniszterelnöke, amelyet éppen a jelenlegi kormánytöbbség döntött meg bizalmatlansági indítvánnyal a módja ügyben hozott döntése kapcsán. Kezdetét vették az érettségi vizsga írásbeli próbái. Első nap román nyelv és irodalomból mérték fel a diákok tudását. Az ország hivatalos nyelve sok magyar diáknak nehézséget okoz, az idei tételek azonban nem tűntek nehéznek. Megkönnyebbülve beszélnek a tételekről és a feladatok megoldásairól a diákok a Bolyai Farkas Elméleti Liceum előtt. Sok magyar érettségiző számára a mai nappal lejárt a próbák neheze. Romántól féltem, a többi az... Itt Bolyaiban hát ugyebár nincsenek román diákok, és na, a nyelvet azért nem lehet annyira gyakorolni. Eleinte kicsit nehéznek tűnt, de ha végül is olyan gondolkoztunk, akkor csak tudtuk, mit kell írni. A magyar végzősök számára általában a román nyelvű vizsga okoz nehézséget, de akadnak olyanok is, akiknek nem az átmenő a cél. Írtam 7 oldalt, remélem elégséges lesz. Úgy érzem, hogy a nyelvezet, amit használtam, az felülmúlta az összes eddigi próbaérettségén levőt. Én csak bizakodni merek. De utoljára a próbaérettségén is így éreztem magam, és végül 7-es körüli volt, szóval remélem, hogy az 8-as felett lesz. Arra is kíváncsiak voltunk, mi a vélemény az érettségizőknek arról, hogy más megyében javítják dolgozataikat. A változtatást vegyes érzelmekkel fogadták, annak azonban örülnek, hogy a dolgozatok Erdélyben maradnak. Lehet, hogy rosszul fog elsülni ez a dolog, de lehet az is, hogy ha olyan helyre kerül, akkor jó lesz. Attól féltem, hogy lekerül valahova ilyen olyan megyébe, ahol jobban tudnak románul, és egyből rájönnek, hogy mi magyarok vagyunk, kisebbség, és nem lesz olyan jó, de így, hogy Erdélyben marad, jobb. Holnap magyar nyelv és irodalomból bizonyíthatnak a végzősök, szerdán a szaknak megfelelő kötelező tantárgyból, pénteken pedig a választott tantárgyból. Az érettségi eredményeket jövő kedden függesztik ki. A ma megírt dolgozatok egyelőre még beadásuk helyszínén vesztegelnek, ugyanis nem tudni pontosan hová és hogyan fogják elszállítani őket. A minisztériumi bizottság ma ült össze, hogy a felvetődő kérdéseket megvitassa, azonban nem sikerült minden problémát megoldaniuk.
a bizottság nem tudta még pontosítani azt, hogy melyik dolgozatot hova is fogják elvinni, és ennek az egyik jelentős és fő oka a kisebbségi nyelven folyó oktatás. Jelen álláspont szerint úgy tudom, hogy egy megyével van gond, akiket nem tudnak Kárpáton belül tartani. Országos szinten jobban teljesítettek idén a 8. osztályosok a képességvizsgán. A legnagyobb átlagot a Braila megyei diákok érték el 92%-os átmenési arányjal. A második Kolozs megye, ahol a diákok 91%-ának sikerült a kísérettségi. A 8. osztályosok 79,3%-a szerzett átmenő jegyet a képességvizsgán. Ez az arány közel 10%-kal magasabb a tavainál, akkor a diákok 70,78%-a ért el 5-ösnél nagyobb átlagot. Ezt a szintet Maros megye is hozta. A 7-10-es média volt óvás előtt, és 78,01% az átmeneti arány, 79,04 román irodalomból, anyanyelvből 93,89 és matematikából 71,15. A tavalyhoz képest tavaly 67,98% ment, tehát majdnem 10%-kal jobb az eredmény az idén a tavalyhoz képest. Az erdélyi megyék közül Maros megyében 78, Hargita megyében 73,5, Kovászna megyében 83,7, Kolozs megyében pedig 91,5%-os a sikeresen képességvizsgázók aránya. Kolozs megye országos szinten ezzel második, az azonban itt is érezhető, hogy a magyar diákok számára legtöbb kihívást a román nyelvű vizsga jelenti. A magyar diákoknál, mint minden évben, a legjobb eredmények azok a magyar nyelv és irodalom, tehát az anyanyelv, utána a matematika és a román nyelv és irodalom. A matematikánál azt tudom mondani, hogy 23 tízesünk volt, magyar nyelvből is voltak tízesek, román nyelvből nem volt tízes, de több diák elért nagyon szép eredményt 9 és 10-es média között. A magyar tannyelvű iskolák közül a Marosvásárhelyi Bolyai Farkas Elméleti Liceum teljesített a legjobban, itt 8,77% volt a diákok jegyeinek átlaga. Ehhez képest az országos első a Galaci Vasile Alexandri Főgimnázium 9,62%-dal. A 9. osztályba való felvételin az országos szintfelmérő eredménye 75%-ban számít. Már is jelentős árfolyam csökkenésről adtak hírt az európai tőzsdék, miután Görögország bejelentette, népszavazásra bocsátja, hogy elfogadják-e az európai mentőcsomagot, vagy az ország fizetésképtelenné válik. Több pénzügyi szakember dominó effektus kialakulásától tart. Abban szinte mindenki egyetért, hogy mindkét fél alapvető érdeke lenne, hogy Görögország az unió tagja és az euróövezet része maradjon. Azt azonban figyelembe kell venni, hogy a görög kormányt egy szélsőséges euroszkeptikus párt vezeti, amely populista ígéretekkel került hatalomra, mondta el híradónk érdeklődésére Winkler Gyula. Az Európai Parlament gazdasági bizottságának tagja úgy véli, ha mégis bekövetkezik Görögország kiválása az euróövezetből, azért mindenkinek súlyos árat kellene fizetnie. A legnehezebb árat nyilván, hogy a görög társadalom fizeti meg. Nem tudni, hogy hogyan fognak reagálni a bankok, nem tudni, hogy honnan lesz pénz, fizetések, nyugdíjak a Görögországban. Igen, jelentős állami szféra fenntartására. A hosszú távú vesztes és a morális szempontból, illetve a jövő szempontjából nagyobb vesztes az Európai Unió lenne. Winkler szerint ugyanis Görögország kiválása az euroszkepticizmust erősíteni, azoknak a malmára hajtaná a vizet, akik arról beszélnek, megbukhat a közös európai projekt. Nemzetközi pénzügyi elemzők szerint Románia és Bulgária érezheti meg legjobban egy esetleges görög államcsőd hatását, mert ezekben az országokban a legnagyobb a görög banki tőke hányada. Ugyanakkor Görögország megmentésének is lenne negatív következménye, mert ezek után nehezen lehetne bárkit rávenni a deficit határok betartására, ha úgyis megmentheti őket az európai védőháló. A Romániában működő 4 olyan bank, amely görög többségi tőkével működik, az Alfa Bank, a Bankpost, a Banca Romanească és a Pireus Bank nem sodródik veszélybe a görögországi fejlemények miatt, mondta a Román Nemzeti Bank szóvivője Dan Szucsú. A bankszakember úgy nyilatkozott, hogy román jogi személyekről van szó, amelyek a Nemzeti Bank szigorú szabályozásai szerint működnek.
Egyetlen a görögországi bankokat érintő intézkedésnek sem lehet hatása, és nem alkalmazható a görög tőkével működő román bankok esetében. Rendkívül fontos ezt a különbséget megtenni, ebben a tekintetben a Romániában működő görög tőkéjű bankok fel vannak készülve minden olyan eshetőségre, ami az anyaintézményeiket érheti. A fizetőképességet és a készpénztartalékokat illetően magas mutatókkal rendelkeznek. Ha nem is teljes körű forgatókönyvként, de előre látták a lehetséges fejleményeket, és minden olyan eshetőségre fel vannak készülve, ami Görögországban bekövetkezhet. Másodszor sorsoltak kinyerteseket a pénzügyminisztérium által szervezett nyugtalottón. Ezúttal miután az elnök kihirdette az erre vonatkozó megváltozott jogszabályt, az áprilisi és májusi kasszablokkok tulajdonosai reménykedhettek a nyereményben. A lottótársaság gépeivel elvégzett nyilvános sorsoláson először az derült ki, hogy május 23-a a nyerő dátum. Ezek után három különböző hengerből a három jegyű összeg vált láthatóvá. Egy, aztán három, végül pedig az ötös. Az új szabályok értelmében, ha 100-nál több nyertes jelentkezik 30 napon belül a május 23-ai keltezésű 135 lei értékű számlával, újabb sorsolást tartanak, hogy eldöntsék, ki nyeri a 10.000 lejes nyereményeket. Ha kevesebben vannak, az 1 millió lejes alap egyenlő arányban oszlik el a nyertesek között. Közös projektet indít a Maros megyei Szociális és Gyermekvédelmi Igazgatóság, a Maros megyei Rendőrség és a Mentsük meg a Gyerekeket szervezet. A kezdeményezés célja, hogy bármikor hatékonyan tudjanak közbelépni a gyermekek védelmében. Maros megyében évente átlagosan 300 bejelentés érkezik gyerekek bántalmazásáról, kihasználásáról vagy elhanyagolásáról. Eddig azonban hétvégén sem kivizsgálni, sem megoldani nem lehetett ezeket. Ez fog most változni. Bármikor a nap, bármely órájában, ha érkezik egy bejelentés, akkor egy szakember tudja fogadni ezt a hívást, felméri azt, hogy milyen gondról van szó, valóban szükséges-e a terepmunka, és ha ez így van, akkor a csapat el tudjon indulni és kivizsgálhassa a bejelentett esetet. A bejelentésekhez ezentúl ingyenesen hívható számot biztosítanának, de kibővítik az igazgatóság felszerelését is, valamint új munkatársakat alkalmaznak, mindezt a Román Szociális Fejlesztési Alap támogatásával. A projekthez a Mentsük meg a Gyerekeket szervezet biztosítja a felkészülést. Figyelnünk kell azokra a fizikai és érzelmi hatásokra, amelyek az erőszak vagy az elhanyagulás eredményeként lépnek fel. És fontos, hogy azok, akik közbelépnek, tisztában legyenek ezekkel, informáltak legyenek, csökkenteni tudják a trauma mértékét és biztosítani tudják azt a fizikai és érzelmi biztonságot, ami a továbblépéshez szükséges. A projekt Hadmaros megyei településre, Marosvásárhely mellett például Dicsőszentmártonra és Radnótra is kiterjed. Lófuttatás Maros széken, madárszemle Sáromberkén. Nézzük a híradó további témáit. A lovak közé csaptak, új helyszínen szervezték meg a Maros széki lófuttatást. Gyűrűt húztak a gólyalábakra, színes jelzéseket kaptak a fehér madarak a Maros megyei Sáromberkén. Megnyitott a kapuit Gyergyószentmiklóson a támogatott foglalkoztatási központ. Az intézmény a hátrányos helyzetű fiataloknak segít a munkakeresésben. A Hargita megyei Szociális és Gyermekvédelmi Igazgatóság a központ működtetése révén a gyermekvédelmi rendszerből kikerülő fogyatékkal élő és roma fiataloknak szeretne segíteni, hogy munkát találjanak. A projekt fő támogatója a Norvég Alap. Európa szinten is elfogadott dolog, hogy ezek a védett műhelyek, ezek inkább csak átmeneti lépésekkel legyenek egy igazi integráció fele, hiszen az igazi integrációt az jelenti, hogyha ezek a személyek is ugyanúgy, mint a többi ember egy munkaközösségbe dolgoznak. A központ lehetőséget biztosít arra, hogy a nehéz helyzetben levő munkakeresők kapcsolatba lépessenek a potenciális munkaadókkal. Az ápoló és gondozó központ épületében berendezett iroda és két munkatársa éppen ebben vállal szerepet. Aki segítséget kér a központtól, annak egy Nyugat-Európában sikeres módszer alapján igyekeznek segíteni az elhelyezkedésben. Az irodánk egyik kiemelkedően fontos szolgáltatása lesz a betanítás, vagyis ez azt jelenti a munkahelyi gyakorlat. Ez azt jelenti, hogy segíteni fogunk a munkafázisok, a feladatok elsajátításában, és segítjük a zökkenőmentes beilleszkedést.
Az iroda munkatársai felveszik a kapcsolatot a gyermekvédelmi rendszerből kikerült vagy fogyatékkal élő fiatalokkal, majd cégvezetőkkel egyeztetnek a munkahelyi elhelyezkedés lehetőségeiről. Új helyszín, rengeteg lókedvelő és izgalmas program. Harmadik alkalommal szervezték meg a hétvégén a Maros-Széki lófuttatást. Huszárok díszfelvonulása nyitotta meg a Maros-Széki lófuttatást az Erdőszentgyörgy melletti festői szépségű Böződújfalui víztározónál. A rendezvény egy lovasbaráti társaság ötlete nyomán valósult meg. A társaság tagjai úgy gondolták, hogy Maros megyében hiánypótló lenne egy színvonalas lovas megmérettetés. Nekünk az a célunk, hogy a lovas közösséget megmozgassuk, a lovaikkal eljöjjenek ide hozzánk, szervezünk nekik különböző rendezvényeket, versenyeket, és akkor egy kicsit így ez az erdélyi lovas közösség összekovácsolódik. A versenyen idén 13 lovas méretkezett meg. Az eredményes lófuttatás titkai, fortéjai már a legfiatalabb versenyzőkben is megmutatkoznak. Induláskor a felvezető elengedi a lovat, és olyankor fel kell állni a nyerekben. Lényegében lábból tartod magad, előre kell hajolni, hogy a lónak evel könnyítsük a hátulját. Mert a lónak a hátulja a motor, és az elejével viszi az ember. Száguldó lovak, elszánt lovasok és a győzelemmel járó öröm. Mindezekből kijárt az érdeklődőknek, akik az idei lófuttatáson egyedi lovashiász bemutatót is láthattak, Pászka Lehellel és Kodolányi Rékával a főszerepben. A világhírű lovashiász híradónknak elmondta, a mutatvány sikere a szoros ember-ló kapcsolaton múlik. Ez teljesen a ló és az ember közötti kapcsolatra épül. Amit bizonyít az, hogy ha van találat, ugye, már író van szó, akkor megvan a kapcsolat. Kapcsolat nélkül nem lehet irányítani, ha nem jó az irányítás, akkor nincsen találat. Tehát minden összefügg. A harmadik maros-szégi lófuttatást Fazakas Géza nyerte. Magyar nyelven is elérhető az Antolt Fesztivál weboldala. A július 30-a és augusztus 2-a között Kolozsváron megszervezett fesztiválról, a fellépőkről, jegyekről és szállás lehetőségekről szóló minden információ magyarul is olvasható. A szervezők ezzel is szeretnék hangsúlyozni, hogy a Kolozsvár 2015 Európa Ifjúsági Fővárosa felvállalja a többnyelvűséget. Kibővítették ugyanakkor a 4 napos bérletek számát is, a 35 ezer jegy ugyanis kevésnek bizonyult az igénylésekhez képest. Csűrszínházba hívták a hétvégén a nyárádmentieket. A gazdag programkínálat ellenére azonban az előző évekhez képest kevés érdeklődő látogatott ki Mikházára. Színvonalas művészeti kiállítással kezdődtek a Csűrszínházi napok. Marosvásárhelyi képzőművészek alkotásaiból rendeztek tárlatot olyan művekből, amelyek dr. Salat Csaba és néhai apusa dr. Kis György Árpád családja birtokában vannak. A Csűrszínházi napok ugyanakkor a gasztronómia és az irodalom találkozásának idillikus helyszíne. A színházi szakemberek és irodalmárok könyvbemutatóra és bogrács gulyás kóstolással egybekötött beszélgetésre hívták az érdeklődőket. Meg lehet egy könyvnapot szervezni gasztronómia nélkül, tehát érdemes, nem érdemes. Ez az egyik dolog, ez az egyik dolog. A másik pedig az, hogy nagyon jó főzni, nagyon jó, minél ízletesebb falatokat föltenni egy asztalra, de akkor egy asztalnál miről beszélgessünk? Ne beszélgessünk állandóan csak, mit tudom, a horgászatról, vagy a sízésről, vagy egyebekről, hát akkor beszélgessünk a szellemi kincstárunkról. De volt a hétvége kínálatában könyvbemutató, néptánc és népdalvetélkedő is. Széles Ferenc főszervező azonban úgy véli, a kínálat éppen a vidéket, azaz a célközönséget nem szólította meg. 13 évvel ezelőtt, mikor ezt elindítottuk, a Csűrszínházasdit, ez úgy volt elképzelve, hogy a környéket, a falut célozza meg, tehát nem a várost. Jelen pillanatban még mindig úgy állunk, hogy inkább a városiak jönnek ki Marosvásárhelyről, meg Szovátáról, Paragyről, Sót udvarhelyről, meg máshonnan is, és az üzenetem az lenne, hogy a környéket kérem, hogy jöjjenek, mert ez értük történik. Az idei csűrszínházi napokat szeptember 5-én zárják, addig lesz még színművészeti tábor, nők iskolája és gazdanapra is várják az érdeklődőket. Gólyákat gyűrűzött Maros megyében a Milvusz csoport. A Madártani és Természetvédelmi Egyesület újfajta, úgymond színes gyűrűket is alkalmazott, ezáltal a madarakat nagyobb távolságról is megfigyelhetik. A Maros megyei Sáronberkén vagyunk, rövid előkészület után a szakemberek elkezdték a környék gólyafiókáinak a gyűrűzését, a fészekben jelölték meg a még repülni nem tudó vadmadarakat, stábunkkal is belátást nyerhettünk az eljárásba.
Ezek a 3-4 hetes gólyák két gyűrűt kapnak. A klasszikus fémet, az ornitológiai gyűrűt, amelyen rajta van az ország, valamint az azonosító szám. Ezen kívül pedig egy színes gyűrűt, ez később válik majd javukra. Olyan 3-4 hét múlva kirepülnek a fészekből. A műanyag színes gyűrűn is egyéni azonosító szám van. A madár vonuláskor ezzel könnyen követhető. Csupán a fémgyűrű nem szolgál annyi információt, mint egy ilyen színes gyűrű. Ennek egy nagyon távolról, akár 200 méterről való leolvasása is lehetséges, kellő teleszkóp segítségével. Tehát a madarat nem kell visszafogni, ahányszor vissza van látva, annyiszor megtudjuk az információt róla, hogy igazából honnan van a madár, hova jutott el. Egy örökbefogadásnak is tanúja volt stábunk. A 4 hetes fehér gólya egy oszlopról lezuhant fészekből való, másik 3 testvérét is gólyacsaládokba helyezik. Ebben az idényben Sáronberkén mintegy 30 gólyát gyűrűztek. Becsapósak lehetnek az interneten hirdetett szállás lehetőségek. Számos weboldalon a feltüntetett árak szezonon kívüliek, ezeket nem aktualizálják, ezért könnyen kellemetlen meglepetés érhet. Ezen az internetes portálon napi 60-70-80 leírt kínálnak szállás lehetőséget. Híradónk érdeklődésére kiderült, a július-augusztusban alkalmazott árak a meghirdetett összegek akár 2 vagy 3-szorosát is elérhetik. Én is nézegettem más weboldalakat. Ott is az árakat kiírták, de ezek a nyári időszakban, amikor mindenki nyaral, megváltoznak. Ez van. Én megszoktam, és tudom, hogy sok olyan önhöz hasonló személy van, akik látnak egy árat, és azt hiszik, hogy az érvényes az egész szezonra, de tulajdonképpen nem. Magyarázta híradónknak ez a tengerparti panzió tulajdonos hölgy. Utazási irodához fordultunk jó tanácsért. De vannak olyan szállásfoglaló weboldalak, ahol be lehet pontosan táplálni a periódust, be lehet pontosan táplálni azt, hogy milyen ellátást kérünk, és pontosan kiadja az árakat. Azért is, mert nem készpénzzel kell fizetni, hanem ugye kártyával vagy utalni a pénzt. Úgyhogy kénytelen annak a weboldalnak kiadni a pontos összeget, ahhoz, hogy le lehessen foglalni. Előfordulhat, hogy a kiránduló még akkor is árkülönbségekbe ütközik, ha ilyen komplex weboldalon foglal és fizet, figyelmeztet az Országos Fogyasztóvédelem. Ez már törvénysértés, azonnal jelenteni kell. Amennyiben a megvásárolt turisztikai csomagára nem egyezik meg azzal, amit érkezéskor a hotelben vagy a panzióban kérnek, az már tisztességtelen kereskedelemnek minősül. A törvény értelmében a pénzbírság 5000-től 50 000 leig terjed, valamint felfüggesztjük a törvényszegő kereskedelmi egység tevékenységét is. Az Országos Fogyasztóvédelmi Hivatal felhívja a figyelmet, hogy a szálláshelyről való távozáskor mindig kérjük ki a számlát, és ellenőrizzük le, milyen költségeink voltak. Véget ért a tájfutó ifjúsági Európa-bajnokság, sporttal folytatjuk a híradót. Megszerezte első győzelmét a marosvásárhelyi ASEA kispadján Dan Petrescu. Az ausztriai edzőtáborban levő együttes az albán Kukesi csapatát győzte le egyetlen góllal. Tegnap este szintén felkészülési mérkőzésen az osztrák Grödig ellen 1-1-es döntetlent értek el a fiúk. A következő ellenfél az osztrák SV Riedel lesz. Szergej Cvetkov nyerte az országúti kerékpáros bajnokságot. Az olasz körversenyen is remekelő sportoló az időfutamon és a mezőnyversenyen is a legjobbnak bizonyult. A Tusnád Cycling Team 2 bronzérmet szerzett, Andrei Nikita ugyanis mindkét próbán a harmadik lett. A csíkszeredai csapat legjobb eredményeit az U23-as korosztályú versenyzők érték el. Első nap Bárbu Andrei, második nap Vlad Dobre állhatott a dobogó legmagasabb fokára. A nőknél mindkét nap Anna Maria Kovrig diadalmaskodott. Véget ért Kolozsváron a tájfutó ifjúsági Európa-bajnokság. A magyarok egy bronzéremmel zárták a versenyt, a romániai válogatott pedig 2 nagyon értékes 6. hellyel fejezte be a kontinens tornát. Kolozsvár és környéke adott otthont a 3 napos tájfutó ifjúsági Európa-bajnokságnak, amelyen 32 ország közel 400 sportolója küzdött az érmekért. A romániai ifi válogatott legjobb eredménye Nida Ágnes nevéhez fűződik, aki a hosszú távon és a rövid távon is okleveles helyen zárt, és mindkétszer 6. lett. Nekem nagyon tetszett, hogy jó volt, hogy itt volt Kolozsváron, és akkor hogy szurkoltak sokan, meg itt voltak a családtagok is. Meg ugye a hangulat is jó volt, és szerintem elég sok mindenkinek tetszett.
A verseny legeredményesebb tájfutója a csehországi Tereza Jánosiková volt, aki mindkét egyéni próbán és a váltón is aranyérmes lett. Románia a csapatversenyt a 32 ország közül a 15. helyen zárta, és a szövetségi kapitány sok év után először boldognak tűnt. Elégedetten, igen. Általában azt szoktam mondani, hogy nem, de most ez a hatodik hely megismétlése, ez most már feltette az ére a pontot, jók vagyunk. A fiúk között a legjobb eredményt a marosvásárhelyi Szőcs Attila érte el, aki a közel 100 fős mezőnyben a sprintversenyen a 14. lett. És hogy mennyire volt nehéz a verseny, arról maga az érintett beszélt. Nagyon kemény volt. Nagyon tudnak futni ezek. Magyarország a váltóversenyen szerepelt a legjobban, ahol a 16 éves korosztályban a lányok bronzérmesek lettek, és ezen kívül többször voltak a legjobb 10 között. Elégedett vagyok az eredményekkel. Úgy gondolom, hogy a magyar csapat, ami benne volt, az kihozta. Körülbelül ezek az eredményekre számítottunk, és nagyon örülök, hogy a váltók jól sikerültek, hogy három váltónk is a hatba volt, ez egy nagyon nagy fegyverténynek tartom. Az Európa-bajnokság legeredményesebb csapata Csehország lett, Magyarország pedig az 5. helyen zárt. Az ifjúsági EB-t jövőre Lengyelországban tartják. Ez volt a híradó, mutatjuk a keddi időjárás részleteit, viszontlátásra!